Porszívózás. Hogy csináljuk hatékonyan? Dugjuk be a porszívót, majd szedjünk fel a szőnyegről minden olyan tárgyat, ami rajta maradt. Ez azért fontos, mert porszívózás közben előfordulhat, hogy olyasmit felszívunk, amit nem szeretnénk, ezek után pedig nagyon körülményes ezt kiszedni a porszívóból. Ha mindent elpakoltunk, húzzuk hátrébb a porszívót, majd kapcsoljuk be. Porszívózás közben nagyon fontos, hogy egy részt se hagyjunk ki, legyünk alaposak, erősen toljuk előre, hogy minden egyes porszem, morzsa vagy bármi, ami rákerültett a szőnyegre, fel legyen szívva. Akkor végezhetünk hatékony munkát, hogyha azokat a tárgyakat, amelyek még rajta vannak, és magát a szőnyeget is felemeljük, és alá is benyúlunk a porszívó fejjel. Szóval a hatékonyság érdekében minden részt alaposan porszívózzunk ki, hogy végül egy portalan szőnyeget kaphassunk.